Szeretettel köszöntöm Önöket Társas Játékok című műsoromban. Igazán nagyon örülök annak, hogy újból találkozhatom Önökkel. A mai alkalommal is a család kérdéséről lesz szó, mégpedig, hogy mennyire fontos a családon belül a gyermeknek a fejlődése, vagyis a kamaszkor fontos kérdései és a pszichoszexuális fejlődés műsorom témája. Ezen belül a szexuális fejlődés biológiai és lelki jellegzetességeiről, a korai szexualitásról, a korai szerelemről lesz szó, de legfőképpen arról, hogy a mai társadalom mennyiben segíti vagy gátolja a gyermek pszichoszexuális fejlődését. Neves vendégeinket munkahelyi környezetükben és otthonaikban kerestünk fel ezekben a kérdésekben. A kamaszkort közvetlenül megelőző időszak alapvető jellegzetességeiről fog nekünk beszélni professzor dr. Bagdi Emőke, aki a kamaszkor lelki folyamatainak szaktekintéje. Amikor átkerülünk a már prepubertásba is, amit észre lehet arról venni egyébként, hogy amikor először a szülő azt észleli, hogy magas a telefonszámlám, ez a gyerek de sokat telefonálgat. Ilyenkor szövődnek, ahogy átlép a pubertásba a gyermek, ilyenkor szövődnek a nagy, mély barátságok. Mint ahogyan Hans Hansen és Tonio Kröger nagy barátsága, hogy az irodalomból nagyszerű példa, hogy úgy csodálják egymást, szeretik egymást, és úgy egymás lelkével olyan mélységekig foglalkoznak, és egyben vágyakoznak arra, bár olyan lehetnék, mint te. Ugye megjelennek azok az ideálok, milyen szeretnék lenni, és a nagy barátságok azok tulajdonképpen az egyenrangú kapcsolatok kialakításának az előszobái. Azért kell annyit telefonálgatni, meg állandóan, ahogy leteszik a telefont már, hogy jaj, elfelejtettem valamit mondani, és akkor hosszú mail a megbeszélések. Mert kell, hogy legyen valaki, akivel gyakorolják azt, hogy egyenrangú kapcsolatban lenni. Majd ez fog átvezetni oda, hogy képesek a felnőtt világba belenövő módon az ifjú felnőttek is, és a felnőttekkel való kapcsolatban is kellő kompetenciával, kellő véleménynyilvánítási szabadsággal, és a másik iránti tisztelettel fognak tudni egymás elfogadásában jó ízűeket beszélgetni. Vagyis jól megértik egymást az emberekkel. Na, ugye a prepubertásból, a nagy barátságok idejéről már indul is ez a bizonyos, az érdeklődés, ugye, a már a másik nem iránt is. De hát a pubertásnak a korai szakasza 10-12-13 éves kor még nem az a szakasz, amikor a másik nem iránt lázas az érdeklődés, hanem amikor a biológia jelzi már a testi változás, hogy itt majd lesznek bizonyos kibontakozó érdeklődések, de a nagy barátságok mindig megelőzik a másik nemre való irányulást, a vágyakozás születését, a sóvárgás születését, az égi szerelmek, a földi szerelemmel szemben, amikor még csak a megépített ideál, ugye, akit túl is idealizálnak, és akit gyönyörűnek tartanak, de hát már azért vannak szerelmek, vannak a másik nemre gondolások, és így már a fiúknak az egymással való társalgásaiban, ugye, megjelenik a lány, és akkor, hogy fiú csapatok összesúgnak a lányok háta mögött. A prepubertásban nagyon izgalmas például, hogy különülnek el a fiúcsapatok, a lánycsapatok a kuncogók, a nevetgélők, összenevetgélők, a fiúk pedig kitalálják azt, hogy hogy lehetne a lányok felé csak úgy, ugye, hogy egy kicsit mondjuk a haját meghúzni, vagy hozzáérni, vagy valahogy. Szóval ez a törleszkedő, de igazán nincsenek még kapcsolatok. De úgy nevezzük ezt, hogy a pubertásban a pszichoszexualitás kibontakozása. Kedves nézőink, maradva a kamaszkor fontos kérdéseinél, a korai szexuális fejlődés biológiai és lelki jellegzetességeiről kérdeztük Síró Ágnes klinikai szakpszichológust, aki egyébként ebben a műsorban már vendégem volt. Óvodáskorban nagy szerelmek szövődnek, és erre egész felnőtt korban is emlékezni szoktak. Kisiskolás korban viszont szégyellik az érzelmeiket, azzal csúfolják egymást a gyerekek, hogy na, te szerelmes vagy ebbe a lányba, vagy ebbe a fiúba, és nagyon zokon veszik, hogyha a tanárnő lány mellé ülteti őket, a fiút, és ugyanezt fordítva. Elkülönülten játszanak is a fiús játékot,
és a lányok pletykálkodnak, beszélnek, egész más a játékuk. Na most, ez kiskamaszkorban is ugyanez jellemző, hogy már nagyon érdeklődnek a másik nem iránt, de ez nem nyílt. Viszont próbálnak olyan viselkedést elsajátítani, amivel imponálnak a másiknak. 11-12 éves kor körül kezdenek serdülni a gyerekek, az a tapasztalat, sőt, a lányok talán még előbb. A lányok előbb érnek, és nem véletlen, hogy az osztálytársaikat ilyenkor lenézik, ők már a felsőbb osztályos fiúk felé fordulnak. Hirtelen érő kislányok, akik hamarabb fejlődnek, mint a többi, elég gátlásosak tudnak lenni. Különböző szorongásos panaszokkal fordulnak hozzám, serdülőkor az egyébként is problematikus szokott lenni, de kiderül, hogy a háttérben egy nagyfokú gátlásosság van, amit éppen ez a korai érés jelent például a kislányoknak. A fiúk azzal, hogy egy kicsit később fejlődnek, érnek, nem szoktak különösebb problémát okozni a számukra. Na most, az a tapasztalat, hogy nem csak testileg érnek hamarabb a gyerekek, hanem hamarabb fejlődnek azok a vágyai, hamarabb alakulnak, amivel a másik testi megismerésére is törekednek. Ilyen, és ehhez hallatlan sok forrás áll rendelkezésre a mai gyerekeknek. Hisz az a tapasztalat, hogy már a kiskamaszok is bizony elég intenzíven gyűjtik a felnőttek szexuális életét mutató oldalakat, megtalálják a gyerekek, a mobiltelefonon egymásnak adnak. Először csak pucérképeket, aztán aktust megjelenítő képeket. De régen ez egy kis kamasz előtt még tabunak számított, ma hiába számít tabunak, hiába tiltja az egyik szülő el, de valahogy megvan olyan forrása a gyerekeknek, mert nagyobb osztálytársaktól, vagy akár kortársaktól is ezt megszerzik. Kedves nézőink, ahogyan azt láthatták, de főleg tapasztalhatták magánéletükben, a kamaszkornak bizony vannak jellegzetes problémái. Én külön örülök annak, hogy vendégeimmel erről tudok beszélgetni, és remélem tanácsokat, hasznos tanácsokat tudunk adni önöknek. Dr. Komlósi Piroska otthonában fogadott bennünket. Megtudhatjuk tőle, hogy a kamaszkor elején megjelenő problémákat is a családi struktúrában vizsgálja, és ad nekünk megoldást. Már a 11-12 éves gyerekek nagyon meg vannak billenve, az egyensúlyukból labilissá válnak hangulatilag, érzelmileg, a hormon működésük is sokkal intenzívebben működik, mint hajdanán. És tulajdonképpen 14-15 éves korukra már a kamaszkornak azt a partalan krízisét élik át, amit régebben, hát későbbi korban. Tehát pontosan az iskolaváltás, általános iskola, gimnázium, 14-15 éves korban vannak tulajdonképpen a mélyponton, amikor nem tudják, hogy mit akarnak, keresnek vadul, partalanul. Ilyenkor nagyon fontos, hogy a szülői szigor határt szabjon az ő bohó keresgélésüknek. Tehát nagyon fontos, hogyha a gyereket védi a családi tilalom, még ha a gyerek dühöng és veszekszik, sír, akármi, nagyon fontos védeni a családnak időben, térben, társaságban. A mai szabados világban túl hamar berobban a gyerekek életében a saját nemi szerepük, és ez azért nagyon sajnálatos, mert érzelmileg és a világról való gondolkozásukban egyáltalán
nincs még helyén a világról való képük. Tehát nem tudják kézben tartani, mert a fejlődésnek ez a vonala nagyon előre szaladt. És így sodródnak el gyerekek, traumatizálódnak, belekerülnek olyan szex veszélyhelyzetekbe, amikkel nem tudnak mit kezdeni, nincs eszük kikerülni, naívak, nem tudnak védekezni. Tehát nagyon sok gyerek rajta veszít ezen a túl korai szex nyitáson, kíváncsiságon, érdeklődésen. A kortárs csoportban felerősödő balga hangokon, hogy na, te már tudod-e, hogy milyen az, hogy csókolozni, vagy tudod-e, hogy ez meg az milyen, és kezd ez lenni a vagány. Az a gyerek, aki otthon egy stabilabb értékrendet hoz, és aki tudja, hogy a szex és az érzelmek együtt járnak, ott van szex, ahol szeretet, szerelem is van, hogy ez egy intim kölcsönösség, felelősség, egymásra vigyázás, stb. Ahol a gyerekek ezt otthonról megkapják, ők ellen tudnak állni ennek az iskolai kortársi balga értékrendnek, versengésnek, de egy csomó gyereket, aki otthon nem elég stabil odafigyelést, útravalót kap, elsodródik. Műsoromat folytatva a kamaszkorról lesz szó, a korai szerelem és a szexualitás idejéről. Kedves szülők, nagyon fontos kérdés ez, nyilván tapasztalták, de a legfontosabb az, hogy önök hogyan tudnak a gyermekeiknek felelősség teljesen segíteni ebben a kérdésben. A mai társadalom kizárólag a vágyak kielégítésére törekszik, vajon ez hogyan befolyásolja egy kamasz életét? A pszichoszexuális fejlődés szempontjából ma már a 14-18 éves gyermekeinknek a kultúra olyannyira elfogadja a szerelmeit, hogy a korai szerelmek, mert hisz ezek az első, még éretlen korai szerelmek, miért mondom, hogy éretlen? Mert ebben a szerelemben tanulja meg minden gyermek átélni azt, hogy mi ez a viharos érzés, ami a sarkaiból kifordítja a lelket, ami éjjel-nappal az álmodozás feszültségét hozza, ami az állandóan jó karban lenni, egymás karjában lenni, egymás ölében lenni vágyakozását testileg, lelkileg így kihozza. Az első szerelem, amely az első egymásra találás, az első izgalmak, az érintések gyönyörűsége, a pettingek, azok a egymás tapasztaló szabadságok, amik ma benne vannak a megengedés, a kultúra ma megengedi. Egy 30 évvel menjünk vissza. Nem volt megengedve, hogy mondjuk gyermekem a kapuaiba csókolózzál azzal, akiről tudjuk, hogy a te szerelmed. Hát nem volt illendő a kapuaiba csókolózni, nem volt illendő egymást érintgetni intim módon. Olyan tilalmak érvényesültek, amelyeket ma nagyon lazán kezel a kultúra, és föloldja. Csak egyel nem számolunk. Persze, hát ha a kultúra ilyen módon nyitott már erre, nem lehet szél ellen, nem tudom milyen kifejezést használjak, akkora a kultúra nyomása és hatalma, hogy ezt állítja a gyerekeink elé, hogy másnak szabad, nekem szabad, én is így teszem, más is így teszi, a közösségi viselkedés kultúrája valahogy beszippantja az egyént, és ez érvényes, és a szülők is ilyen kénytelenek, ilyen elfogadók lenni. Az, hogy már egy 18 éves a szülők tudtával bebújik az ágyába, annak a fiúnak, vagy viszont a fiú ott alszik a lányos háznál, ma már nem olyan súlyos probléma, nagyon kevés az olyan szülő, aki azt mondja, hogy talán próbáljátok már, hogy szeretgessétek egymást, és tanuljátok egymást, és hogy majd eljön az idő, amikor egymás testét is birtokolhatjátok, amely a legnagyobb mérvű intimitás, és amihez valóban olyan érettség volna szükséges, ami az első szerelemben még azért, valljuk be, a pszichológia csak ezt üzeni, első szerelemben óriási a vágysodrása, óriási a biológiai nyomás, de a személyiség még nem érett. Miért? Mert mi a saját kapcsolati történetünkben, kudarcainkban érünk be oda, hogy képesek legyünk adekvát választásra, és a 20 éves kort elhagyva kerül be optimális esetben az identitás fejlődés, az úgynevezett intimitás keresés fázisába, amikor az
életre szóló vagy hosszú távra szóló párkapcsolatra irányul a keresés, valamint a életben a hivatás megtalálása és beépülés. Ugye ez már a 20-as éveknek egy olyan feladata, ami már egy következő fejlődési fázis. És bizony, hogyha most mi az éretlen, korai vágyvezérelt szerelmeknek nézzük a biológiai következményeit, sok szempontból nagyon védtelenek a gyerekeink, mert ha már a kultúra oda jutott az engedékenységében, ahová és ahol tart, hiányzik a gyermekeinknek az a ránevelő felvilágosító munkája, amit a szülőnek kellene megadnia a gyereknek, hogy ha már belemegy a kapcsolatba, akkor mire vigyázzon, hogy tisztelje a másikat, mit tegyen. A szülőnek legalább az a támogató, gyámolító mellette állása, hogy itt vagyok, és a vigyázásnak a módjai, az egymásra vigyázás, egymás tisztelete, egymás szeretete, valami kis olyan kultúra, amit sok év párkapcsolatával lehet a embernek megszereznie, és ami a legkényesebb terület a párkapcsolat az életben. Tehát korai szerelmek, jó, mind voltunk első szerelemben, és felejthetetlen, tudjuk. De azért is fontos, hogy ez ne legyen kudarcra ítélve, úgyhogy súlyos csalódással, az énünknek a sérülésével kerüljünk ki belőle, mert életre szóló. Az érzelmi problémák már a serdülő korban is jelentkeznek. Hány olyan esetet hallhattunk, ahol a gyerekek ebben a korban is már nagyon nehezen dolgozzák fel a szakítás problémáját. Most egy olyan szakembert kérdeztünk meg, aki nap mint nap ezekkel a kérdésekkel és problémákkal találkozik. Csökkent az az életkor, amikor a szexuális kapcsolatot elkezdik. Ma nem ritka a 14-16 évesek korosztályában az, hogy megkezdik a szexuális életet. Ugyanakkor a lelki érettségük nincs ezzel szinkronban. És ez azért is problematikus, mert szexuális kapcsolatba úgy bonyolódnak, hogy lelkileg nem érettek, nem tudják feldolgozni a velük történteket, az érzelmi csalódást, és most nem is beszélek kellemetlen szövődményekről, hogy ugye előfordulhat, nem kíván terhesség ez ügyben, de hát ilyenkor még nem egy tartós párkapcsolatra vágynak fiúk, lányok sem. Lányoknak talán még nehezebb feldolgozni azt, hogy egy intim szexuális kapcsolat után is egyedül maradnak, bár hát ezen a téren is nagy változás történt, mert vannak olyan lányok, különösen azok a lányok, akiknek nincsen önbizalmuk, azok igyekeznek minél több párkapcsolatról először csak beszámolni, de aztán ténylegesen is intim kapcsolatba kerülni fiúkkal. Azt tapasztaltam, hogy azok a gyerekek, akiknek az önértékelésük elég stabil, akik megtalálják az örömüket a tanulási teljesítménybe, a sport teljesítménybe, vagy különböző hobbi tevékenységekben, azok kevésbé sodródnak túl korán ezekbe a szexuális kapcsolatokba. Persze mindig vannak kivételek, és meg kell mondanom, hogy ez nem csak a szülők nevelésén, vagy a szülők értékrendjén múlik, hanem az a tapasztalatom, hogy nagyon stabil, sőt konzervatív értékrendet való szülők, kislányai, fiai is nagyon korán belesodródhatnak párkapcsolatba, és egyre nehezebb a mai szülőknek ettől visszatartani. A gyerekek ebben az életkorban, vagy a kamaszok vágynak a nagy érzelmekre is. És az a szerencsés, mikor arra, amire igazán készülnek, mert ábrándjaikban
elgondolják a gyerekek, hogy milyen lesz az első találkozás. És romantikus nagy szerelmeket, meg nagy találkozást képzelnek el, ehhez igyekeznek önmaguk is felnőni. Nem véletlen, hogy a saját nemük kiválóságai gyűjtik posztereken, a fiúk is és a lányok is. Persze az első találkozás nem úgy szokott történni, ahogy erről ábrándozni szoktak. De bárhogy előtérbe került a testiség, azt mondhatom, hogy a gyerekek a serdülésnek a lelki útjait ma is ugyanúgy bejárják. Ugyanúgy vágynak egy ideális kapcsolatba, ugyanúgy kiszínezik ábrándjaikban az együttjárást, az első szerelmet, mint ahogy az évtizedekkel ezelőtt volt. Érzelmileg egy 16-18 éves nem mindig érett a kapcsolatokra, és mai napig nagy-nagy feszültséget jelentenek a pszichoszexuális fejlődésnek ezek az állomásai a kamaszoknál. Ugyanakkor a szülőkkel való konfliktus is nagy problémát jelent. Ezt mutatja, hogy nagyon sok kamasz igényli a pszichológiai segítséget, és maguk keresik fel a pszichológiai rendelést, tanácsot kérve, és a felnőttségüket ezzel is bebizonyítva, hogy ők nem a szülőtől kérik a tanácsot, mert a szülőktől le akarnak válni, túlhaladni, de szükségük van egy felnőttre. És akkor lehet ez egy tanár, akit szeretnek, vagy ideálnak választanak, de azt tapasztaljuk, hogy ők maguk is felkeresik gyakran a pszichológiai rendelést, és maguk akarják elmondani a problémájukat, azt, ahogy ők megélik. És az a tapasztalat, hogy a párkapcsolati problémáknak is mindig az önértékelésben való elbizonytalanodás a magja, a gyökere. Kedves nézőink, valószínű, hogy mindannyian megtapasztaltuk már, mi a különbség az érett és az éretlen szerelem között. Mi tudjuk, de a gyermekeink még nem. Dr. Komlósi Piroska erre ad útmutatást, amelyet szívesen ajánlok figyelmükbe. A kamaszkori kapcsolatokat először az jellemzi, hogy még csak arról szólnak a kapcsolatok, hogy önmagamat kipróbáljam, mint lány, mint fiú. Itt a másik ember még nem számít. A másik ember egy tényező, aki eszköz ahhoz, hogy én önmagamat kipróbáljam. Ha gyerekeink tudják, hogy ők is ugyanígy vannak. Tehát az a fiú, aki most ráhajt, modernül szólva, az nem téged pont a két szép szemedér és a lényedér és a karakteredér akar. Egyáltalán egy lány mellett akarja megérezni, hogy ő milyen fickó. A pszichoszexuális érésnek haladnia kell, tehát évek kellenek ahhoz, amíg érzelmileg is utolérik a gyerekek magukat, és amíg rájönnek, hogy a kapcsolatban a másik ember az igazán érdekes, akkor már nem magammal foglalkozom, olyan vagyok, amilyen, talán el is tudom fogadni, de hogy a másik ember mássága, érdekessége kiegészítő volta, kezd érdekes lenni, és itt indul el az igazi felnőtt típusú kapcsolat. De a környezetnek nagyon sokat kell segíteni a gyerekeknek, hogy ezt is hallják, ne csak a tömegmédiában a szex és semmi más. Kedves szülők, amikor majd előkerülnek ezek a problémák az önök életében is, akkor a szoros családi kötelék, a türelem, a szeretet, a megértés rendkívüli módon fog majd tudni segíteni a gyermekeik életében ebben a nehéz időszakban. Kedves szülők, a gyermeket a gyökerei mindig a családhoz fogják kötni.
Kedves nézőim, szeretném említeni önöknek, mint annyiszor már ezt megtettem az előző műsoraimban, látogassanak el honlapunkra, rengeteg érdekességet fognak ott találni, háttérinformációkat, Társas Játékok című műsorommal kapcsolatosan, e-mail címünkre, továbbra is várjuk hozzászólásaikat, kérdéseiket, szakértő vendégeink fognak erre válaszolni. Kedves nézőink, én nagyon remélem, hogy hasznosnak ítélték azt a néhány percet, amit eltöltöttünk ebben a kérdéskörben. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!